Jó nagy felfordulás van, mert hozzákezdtünk a szobához. Feri elkezdte stampnikot felrakni, iszonyat görbe a fal, tehát ilyen 5 centi is van egyik másik helyen. Valahogy megcsináljuk, mindegy. Azért ilyen felfordulás van, de most abba kell hagynunk. Egyébként mi van? Hétfő reggel van ma, mert hogy jönnek a klímások. Látjátok, hogy ilyen. És itt meg szemmel látható, ahogy kifele jön a... Látjátok, hogy az ablaknál mennyivel szélesebb, mint lent? Tehát ilyen 2 centi van ott benne. Gondolom, akkor kicserélték az ablakot, akkor ilyen szuper ferdén sikerült behúzniuk a falat. De közben, hát itt is mutatom, hogy mögötte mekkora rés van. Hát vályogfal, vakolva van, ahogy esett, úgy puffant szerintem, tehát nem igazán foglalkoztak vele, de vannak ilyen érthetetlen dolgok, hogy például ott, most nem megpróbálok ráközelíteni, hát ott be van hálózva. Tehát nem tudjuk, hogy miért, és olyan hálóval, amivel a szigetelést szokták felrakni. Szóval vannak ilyen furcsaságok. Így van a káposzta, szegény, már nem tudom, már raktuk ide, oda, amoda, milyen minden durva van, de az első 2 hétben meleg helyen kell, hogy legyen. Tehát nem rakhatjuk ki, de egyébként már jó, már néztem. Már kezd forni, egészen jó savanykás íze van. Na, szóval a héten ezt fogjuk csinálni, illetve felváltva lesz, mert úgy döntöttünk, hogy ha jó idő van, akkor csinálja tovább a szigetelést, mert muszáj a jó idő, jobba vertem a könyökömet, a jó időt kihasználni. Ha megesik, akkor bent folytatjuk. Ide megy fel egyébként az egyik klíma, a másik meg majd ide. Meg a háttarifát is csinálják. Hát, hogy nem mondjam meg, milyen borsos ára lesz a kettőnek együtt. Úgyhogy fáj is a szívem, de hát kell. Főleg most már, hogy ilyen melegek vannak, meg a kiegészítő fűtésnek is, meg mindennek jó a klíma, szóval a hátarifa meg ugye gazdaságos. Na, majd mutatni fogom, hogy mire haladtunk. Remélem, hogy sokra érünk a héten. Na, hát dolgozunk. Feri szigetel, szerelők szerelnek. Most már ő a hajzit cserélje a villanyóra dobozt. Klíma már felé kész van, én festettem, látjátok. És akkor már látjátok, a kültérik már fenn vannak. Meg ez az oldal kész van. Bosszantó, mert egy doboz festék 16 szár hajópadlóra elég, ami hát elég kevés. És egy doboz festék 4000 forint. Szóval nem tudom hány szár van egyébként, de sok, nagyon sok. Úgyhogy a festék is elég sokba fog kerülni. Nem tudom hány dobozzal vettünk. Mindegy, majd meglátjuk, hogy egyébként fárasztó, tehát már a csuklóm kiállt. 16 szálat festettem le. Jaj. De örülök, mert tényleg most megint jót haladtunk. Bent amúgy nem tudom, mi van, még szét sem néztem, mert még kint vagyok azóta, mióta elkezdték a szerelést.
Kint vagyunk hátul a kertben, mert az ólat szigeteljük. És a kutyák persze felfedezik itt is a világot. Egyébként megmutatom mindjárt előről, hogy már mennyire kész vagyunk. De most is borongós az idő. Szóval már ez így kész, hátulja is kész, vagy már a hátulsó oldala. És most ugye a leghátulját csináljuk meg. We can rise with the morning up against an ocean. Send out a warning that we are free. 'Cause we are the broken, never letting go. With our minds wide open, we can see. We can rise with the morning up against an ocean. Send out a warning that we are free. 'Cause we are the broken, never letting go. With our minds wide. Na, hát nem tudom, hogy ti nyújtottatok-e már tésztát mosógép tetején. Én most ezt csináltam, mert kitaláltam, hogy csörögét sütök, csörögefánkot. Egyébként mosogatni nem tudok addig, még innen el nem pakolok, de már itt van, kisült, vagy hát nagy részében kisült. Figyelj, alkalmazkodok a körülményekhez. Ez van. De hát az ember leleményes, mindent megold, hogyha akar. Sokat tudtunk haladni, mert megint szakadt az eső, tiszta sár minden. Most Ferit elkezdte ezt itt felburkolni, hogy a tyúkok majd ne csipegessék ki a szigetelést. De hát végül is ez is megvan, legalábbis már ennyire. A két kutya az végig itt rosszalkodik. Beszerezni egy-két dolgot, nem tudunk dolgozni, tehát szakad az eső. Minden tiszta sár, Feri félig bevakolta az ólat, a melléképületet, és kész, megállt, mert rossz az idő. Úgyhogy majd nem tudom, talán bent csinálunk ma valamit? Meglátjuk. Majd meglátjuk, mert most még azt sem tudjuk, meddig tart ez, mire mindent beszerzünk. Holnap megmegyünk haza, mert osztálytalálkozóm lesz, és hát 3-kor, 2-re kell menni, szóval az megint így egész nap kilőve. De egyébként sem tényleg ebben az időben nehéz, mert már az is, hogy a garázsból behordani a faanyagot, mert hogy minden sáros, meg ha nagyon esik az eső, akkor meg el is ázik. Úgyhogy nem tudom, meg nem fér, mert ugye 4 méter hosszú egy szál, szóval eléggé nehéz vele forgolódni. Úgyhogy ez most megint lassít minket. Tehát ez van. De örülök, mert kész a klíma, ugye az megvan. Ugye így le lett szigetelve az ól is, meg már félig be van vakolva, illetve valameddig Feri felburkolta téglával, mert hogy a tyúkok ugye ne csipkedjék ki. Akkor térkővel, mert volt ott ilyen maradék térkő, azt felhasználtuk. Mit csináltunk még? Szerintem rendeltünk egy tűzhelyet, mert most már tényleg lesedeljük ezt, hogy tudjak sütni, mert azért így nagyon rossz, hogy sütőbe készült kajákat nem nagyon tudtam csinálni. Hát a kutyák azok ugyanolyan rosszak, majd hát állatorvoshoz mennünk kellett volna, de már ez átcsúszik a jövő hétre, hogy megkapják a csipet meg a másik oldást. Szóval azért van mit csinálni még így is.
de haladunk, az a lényeg. Egy kicsit csak dolgozott Feri. Itt fent a szerpentint láthatjátok. A mennyezet nagyon-nagyon nem egyenes, tehát odáig lesz lehozva majd, ameddig ugye ér a stafni. Tehát ezek már itt megvannak. És akkor utána lehet majd belambériázni az egészet. Majd mutatom, hogy haladunk. De az majd csak szerintem, nem tudom, hétfőtől lesz, vagy attól függően, hogy milyen lesz az idő, mert ha jó az idő, akkor kint dolgozik tovább. Nagyon reggel van, vasárnap. Osztálytalálkozón voltunk, és alig aludtunk, mert hát nem is akartunk egyébként itt aludni, csak hát sokáig tartott, pedig 2-kor kezdődött, és mikor mentünk haza, vagy éjfél körül, nem tudom, és akkor már nem ültünk kocsiba, hogy na, akkor hazavezessünk, bár Ferihoz hazajött volna, csak anyu megint annyi cuccot összekészített nekünk, és ugye ők már aludtak, mikor mi hazamentünk, úgyhogy csak ott aludtunk. De, és hát túlzás, hogy aludtunk, mert a kutyák meg voltak bolondolva, tehát idegen helyen. Hidegbe is voltak, játszottak, ugattak, kapartak, nyöszörögtek, mindent csináltak éjszaka, verekedtek, igen. Úgyhogy nem sokat aludtunk. Itt vannak a lábamnál lent egyébként. Most már alszanak. Alszanak, meleg van a kocsiban. De az osztálytalálkozó jó volt. Tényleg jó volt, nagyon jó volt a hangulat. Régen nevettem ennyit. Jó volt találkozni. Hát általános iskolai osztálytalálkozó volt. Hány év? 35. Úristen, kimondani is nehéz. 35 az durva. Na mindegy, a félosztály ott volt. Jó volt őket látni, jó volt hallani róluk. És hát rengeteget nevettünk tényleg. Meg hát táncoltunk is, mert végül ilyen buli lett. Szerintem mindenki jól érezte magát, csak fáradtak vagyunk. Úgyhogy ma már biztos nem lesz semmilyen munka. Pihenünk. Látjuk a kutyákat. Igen, majd alszunk. Majd otthon kialusszuk magunkat. Na, hát nincs baj a kutyákkal. Nagyon rendesek. Látjátok? Nem hagyják, hogy unatkozzunk. Jó Isten, ez a hungarocell, ez el volt dugva, tehát az összes hungarocelt így elraktuk. És nem tudom, honnan szedték elő. Itt van egyébként valamelyik bűnös, Lotti. Igen, te voltál. Az. Aj, de jó ég. Éjszaka se hagytatok aludni minket.